csatorázok. Igen, igen, 1858 méter magasságban. Na mindegy gyerekek, beleadjuk és most megyünk a célhoz, mert elnyitott a félcsővár minket. Ez az. Beindul a menet! Néha előre fordulunk, vesszük Fredet. Most én jövök. Ez az. Googolj le teljesen! Googolj le! Ez az! Gyerünk! Itt vagyok már a seggedbe! Nem állunk meg, addig megyünk, amíg tudunk! Nem tudok fékezni! És csak itt vagyok melletted. Hülyének néznek az emberek minket! Nem baj, veszlek! És figyelj, pont a parknál megáll! Ez nekünk a tervezve. Igen. Téré. Megjöttünk a helyszínre. Ezt Jászínnak megmutatom ezt a videót, mert neki muszáj lesz. Figyeld, játszó. Persze. Itt van. Innen lehet lejönni. Ide szoktuk a lábunkat rakni. Ez az, Fred. Mutass valamit, mutass, ez az. Ez volt a Backside Royale. De ez volt a terv, hát nem? Na. Gyerünk valami újat. Ez az. Mi? El? Várjál. Nekem is le kell mennem, meg kell próbálni. Lehet, hogy el kéne szívni előtte egy cigit, bazd meg. Várjál. Figyelj. Figyeld. Ej! Fasszan! Durva úgy, elfelejtettem én is, de lejöttem. Figyelj, most ez mind videóra. Royal Backside, ez az, gyerünk Fred! Én is ugrok. Ez az. Na! Mutasd! Nincsen víz. De tényleg, geci, nincs víz, fel lehet arra fele menni. Durva! Elpárolgott a víz. Tegnap eső volt. Hú. Na. Most meg lehet előre hajtani magad oda. És oda fel tudsz ugrani úgy, ahogy kell, azt... geci! Durva. Megcsinálod? Na, utána megfogod a telefont, azt felveszel engem is. Ez az, gyerünk! Megvan, geci! Megvan! Ott van a pont! Okfeduma! Vegyél most engem. Azaz. Várjál, és így bemelegünk tőle. Megmutattuk az embereknek, hogy Hollandiában él a körkortól. Nem lehet elmondani, hogy mit zajlanak. Ingyen fű. Van minden nap. Aha! Fasza minden. Megtanultam görkocsajázni. Mutatok valamit. Na, ugorj fel, haver! Még onnan mész neki? Persze, először megmutatom a dolgokat. Na.
Hey! Most olyan következő, amit még soha nem próbáltam. Felmenni oda. Nagy lendülettel. Gyerünk haver, mutasd meg mindenkinek! Ez az! Gyerünk, hajtsad, meg lehet simán! A fasza vagy! Á, de nagyon Most durva! figyeld! Ez volt a taktika!